Sziasztok! Ez a Verkmania, és ezen a héten a Casio G-Shock GRB 200 RAV típust fogjuk megnézni egy kicsit közelebbről. Tesztek, hírek, bemutatók első kézből. A GRB 200-as a Gravity Master széria tagja, amely a Master of G kollekcióba tartozik. A Master of G sorozat a G-Shock legjavát szedi egy csokorba, a Gravity Master modellek pedig méltó tagjai ennek a csokornak. Nézzük meg, hogy miért. A Gravity Master modellek, ahogy azt a nevükből is lehet sejteni, a repülés szerelmeseinek lettek kitalálva. Minden ízükben a repüléshez kapcsolódnak, mind a megjelenésük, mind a funkcióik, mind pedig, mint jelen esetben a limitált kiadásoknak a közreműködői is a repülés világából jöttek. A GRB 200-as modell közvetlen elődje az a GRB 100-as modell volt, amiről olvashattál már tesztet a Verkmania oldalain. Kifejezetten szerettük az órát, egy igazi G-Shock. A GRB 100 és a GRB 200 modellek között egy komoly előrelépés történt, ez érintette a felhasznált szerkezetet is, illetve érintette a formát is. A GRB 200, tehát az új modell, már a Casio új Carbon Core Guard TOG struktúráját használja, míg a GRB 100-as, az elődmodell egy kifejezetten klasszikus, hagyományos G-Shock modell, ami ugyanúgy mindenálló, mint az új struktúrájú modellek, de egy picit klasszikusabb forma. Van, aki erre esküszik, van, aki arra. Nézzük akkor a GRB 200 modellt egy kicsit részletesebben. G-Shock modellhez méltóak a méretei. Az órának az átmérője 54,1 mm, ami ugyan soknak tűnhet egy picit, de aki ismeri a G-Shockokat, az tudja, hogy ezzel a mérettel ezek tökéletesen hordható órák. Az órának a vastagsága szintén nem a hagyományos órákéhoz hasonlítható, 18,3 mm a teljes vastagsága az órának, ettől függetlenül fölvéve jól mutat és teljesen kényelmesen hordható. Mutatom már is, hogy áll kézem. Nos, erre mindent lehet mondani, csak azt nem, hogy túlzóan nagy lenne. Kényelmes a mindennapokban, mind a vastagsága, mind az átmérője, mind pedig a súlya, hiszen a TOG struktúrának köszönhetően az órának a teljes súlya 85 g, ami mind a méretéhez képest nagyon kedvező, mind nagyon kényelmesen hordhatóvá teszi. A TOG kialakítása merőben eltér az előző GRB 100-as modelltől, míg ez a klasszikus G-Shock forma volt, ez az új TOG struktúra, ez egy elég jellegzetes kerek formát eredményezett, ahogy lehet is látni, ezt a karbonszálas anyagból készült lünettát, bézelt, vagy hívjuk, aminek akarjuk. Ez már az új TOG struktúrának köszönhető. Magáról az új TOG struktúráról egyébként részletes leírást és képeket is találhattok a GRB 200-as óráról írt tesztünkben, a Verkmania oldalon. Keressétek meg, nézzétek meg, érdemes. Az óra formája a nevéhez méltóan a repülésből érkezett. Az eddigi modellek repülőgépes dizájn elemeihez képest ez a modell egy helikopter irányító karjáról kapta ezeket a kis jellegzetes gombformáit. Aki részletesebben ismeri a helikoptereket, az biztos tudni fogja azt is, hogy ez melyik modell lehetett. Egyébként nagyon látványos, kényelmes használni, és szokás szerint nem csak szemből, de hátulról is nagyon jól mutat a Gravity Master. Ez már az előző modellek óta így van, valószínűleg külön ügyeltek a dizájnnál arra, hogy ez a gombsor hátulról is jól mutasson. Az alsó gomb fémből van, a felső kettő műanyagból, a színeik pedig valószínűleg megint csak a helikopter irányító karjáról érkeztek. Egy kicsit arról, hogy miért is GRB 200 RAV ez az óra. A RAV ugye a Royal Air Force, ez a brit légierő rövidítése. Az óra a brit légierővel közösen készült. Egészen pontosan a színösszeállítását a Eurofighter Typhoon repülőgépnek a színösszeállításáról kapta, ez a szürke-fehér szín. A dizájn pedig ugye egy harci helikopterről. A légierő és ez a színösszeállítás megjelenik egyébként a csomagoláson is, hiszen a Master of G kollekcióhoz tartozó díszdoboznak a színe szintén megegyezik ezzel a szürke-fehér és zöld színösszeállítással, másrészt pedig megtaláljuk benne a brit légierő jelmondatát, per ardua ad astra,
rögös út vezet a csillagokig. Az egyik legnagyobb változás a GRB 100-as modellhez képest mindenképpen a modul, vagyis a szerkezet, ami az órában van. A GRB 100-as elődmodellben is már egy Bluetooth-os modul volt, viszont a GRB 200 megkapta azt a quad szenzoros modellt, ami 2019 végén érkezett nagyjából a GGB 100-as Madmasterben és a PRTB 50 Protec modellben mutatkozott be egyszerre. A quad szenzor, ami egyébként fel van tüntetve az órának a szíján is, 4 olyan értéket mér, amire a mindennapokban szükségünk lehet, ezek pedig nem mások, mint a hőmérséklet, a magasságmérés, illetve barométer, iránytű és lépésszámláló. A lépésszámláló napjainkban egyre fontosabb az egészséges életmódot támogatni, az iránytű egy túrázásnál jöhet jól, hőmérséklet mérés egy picit érdekesen működik, hiszen a karon viselve felveszi a test hőmérsékletét valamennyire, így nem a pontos környezeti hőmérsékletet mutatja, de vízben, illetve hidegben viselve az órát mutatja a környezeti hőmérsékletet is. A legérdekesebb, és talán számomra legalábbis a leghasznosabb, a barométer funkció, ami gyakorlatilag egy mini időjárás állomás a karodon. Ugye a barométer változásából, amit szépen kirajzol az óra, folyamatosan lehet követni a következő órák időjárását. Jelen esetben például az látszik, hogy az idő jóra fordul. A másik érdekessége ennek a modulnak az a kis digitális kijelző, ami itt a számlap alján helyezkedik el, és ahhoz képest, ahogy ebbe a videóban látszik, ahhoz képest a mindennapokban valójában ez egy nagyon jól leolvasható modul, a kamera nem adja annyira vissza. Köszönhető ez talán a duplán domborított üvegnek is, ami ugyan a számlapot jobban leolvashatóvá teszi, de gyakorlatilag fotózás és videózás szempontjából a lehető legrosszabb, ami csak létezik. Szóval visszatérve a kis kijelzőre, ezen a kis kijelzőn lehet követni minden funkcióját a quad szenzoros modulnak, hőmérsékletet, napfelkelte, naplemente, ami egy túrázásnál szintén fontos lehet, stopperóra, visszaszámláló, ébresztés, tehát ezek a szokásos funkciók, világidő természetesen Tokióra beállítva, és a normál itthoni időzóna. Ezen kívül ugye lehet váltani még azt, hogy a kis kijelző éppen mit mutasson, a dátumot, a megtett lépésszámot, a világidőt, vagy akár a kedvenc funkciómat, a barométer változását. Ezen felül a quad szenzor modul különböző funkcióit is tudjuk használni, magasságmérés és az iránytű. Az iránytű ki tudja írni a fokot is, illetve ki tudja írni az irányt is. A quad szenzor másik nagy előnye a Bluetooth kapcsolat, amin keresztül a telefonodon lévő alkalmazáshoz kapcsolódva egyrészt az alkalmazásban mindent be lehet állítani, akár a kijelzett értékeknek a sorrendjét, akár az időzónákat, akár az ébresztést vagy a visszaszámlálást, másrészt pedig rendszeresen kapcsolódva az alkalmazáshoz folyamatosan pontosítja magát az óra. Ez lényegesen megbízhatóbb, mint akár a rádiós pontosítás, illetve lényegesen olcsóbb, mint a GPS-es pontosítás. Egy fontos dologról kell még beszélni a quad szenzorral kapcsolatban, ez pedig nem más, mint a szolártöltés, illetve a szolártöltésnek a teljes hiánya. Ugye az előző Gravity Master modellnél, és gyakorlatilag az összes Gravity Master modell eddig, és a Master of G sorozatnak a tagjai közül gyakorlatilag szinte mindegyik szolártöltéssel, vagyis fénnyel is tölthető, ami a hétköznapokban kényelmes, míg a quad szenzorban elemet kell cserélni időről időre. Sokan nem szeretik ezt a megoldást, én személy szerint azon a véleményen vagyok, hogy nem baj, hogyha néhány évente el kell menned egy óráshoz, kicseréli az elemet, megnézi a tömítést, csinál egy nyomáspróbát, és biztos lehetsz benne, hogy továbbra is vízálló maradt az órát. Ezen kívül a quad szenzorban a szolártöltés hiánya semmilyen egyéb problémát nem okoz a mindennapokban. Egy pár szó a CI-ról. A CI talán Master of G kollekcióhoz mérten egy picit egyszerű, viszont mindenképpen kényelmes a mindennapokban, puhább, mint ami ennek elsőre látszik, a GRB 100-as modellhez képest mindenképpen, egy picit gumiszerű anyagból van, és már a GBA 800-as modell óta ismert csatot használja, ez a dupla csat, ami műanyagból készül. Ugye a műanyagból készült csat egy picit lehet, hogy prémium kategóriában nem állná meg a helyét, de ezekhez a mindenálló G-Shock órákhoz teljesen passzol, könnyű, kényelmes, strapabíró, és valószínű, hogyha cserélni kell, akkor olcsóbb is, mint egy fémcsat. Összefoglalva a GRB 200 RAF modell mindenképpen méltó
a Gravity Master sorozatba, mind design, mind a tudás tekintetében. Ennek a modellnek az érdekessége még, hogy ez egy limitált kiadású darab, Magyarországra hivatalos forgalomba ez az egy darab érkezett belőle. A Royal Air Force kollaboráció megjelenik egyébként az órán, egyrészt ugye a csomagoláson, másrészt az órának a bújtatóján megjelenik maga a Royal Air Force logó, illetve szintén megjelenik a jelmondat Rado ad Astra. Hogy szerettük-e az órát? Igen, szerettük mindenképpen, hiszen azon kívül, hogy egy igazi G-Shock, a quad szenzor kifejezetten szerethető darab. Sziasztok! Tesztek, hírek, bemutatók első kézből.